2017 a magyar ingatlan piac felrázásáról szólt. Ebben vezető szerepe volt az újonnan épített lakásoknak és a korábbi évekhez képest kedvezőbb otthonteremtési támogatásoknak. Most úgy tűnik, hogy ez a bővülés erre az esztendőre is kitart, és továbbra is vonzó a családi otthonteremtési kedvezmény. A kormány határozott arról, hogy 2018. február 15-től a családi otthonteremtési kedvezményhez való hozzájutás feltételei egyszerűsödjenek, az igénybevevők adminisztratív terhei pedig csökkenjenek. Egyszerűbb és olcsóbb lesz a csok igénylése, ugyanis az ezzel kapcsolatos hatósági eljárások után nem kell majd eljárási illetéket fizetni, továbbá a tulajdoni lap másolatát a hitelintézet is díjmentesen lekérheti az ügyfélnek. Új ingatlan vásárlása esetén a családi otthonteremtési kedvezmény összegét is figyelembe veszik majd az illeték kedvezmény számításánál, valamint a nagycsaládosok új építési ingatlanhoz igényelt kamattámogatott hitele esetén a közjegyzői díjak harmadukra csökkennek. A használt lakóingatlanok vásárlása vagy bővítése esetén járó csak alapösszege 10%-kal emelkedik, így egy gyermek után 550 ezer és 600 ezer forint közötti, két gyermek után 880 ezer és 1 millió 430 ezer forint közötti, három gyermek után 1 millió 320 ezer és 2 millió 200 ezer forint közötti, négy vagy több gyermek után 1 millió 760 ezer és 2 millió 750 ezer forint közötti összeg jár majd. Az új ingatlanok esetében a kedvezmény alapösszege az alábbiak szerint alakul. Egy gyermek esetén a jelenlegi 500 ezer és 600 ezer forint közötti összeg egységesen 600 ezer forintra nő, ez 20%-kal magasabb, illetve változatlan összeget jelent. Két gyermek esetén a jelenlegi 800 ezer és 1 millió 300 ezer forint közötti összeg egységesen 2 millió 600 ezer forintra nő, az emelés így átlagosan 2,5-szeres mértékű. Három vagy több gyermek esetén a jelenlegi 1 millió 200 ezer és 2 millió 500 ezer forint közötti összeg egységesen 10 millió forintra nő, az emelés mértéke átlagosan tehát mintegy 6-szoros. A csok hatása ma már jelentős az ingatlan piacra is. Köszöntöm vendégeinket a stúdióba. Jogos volt ez a kijelentés itt a végén, hogy a csok érezhető hatással van az ingatlan piacra. Kérdezem a kivitelezőt stúdiónkban, egyébként az értékesítés részéről is hívtunk vendéget erre a beszélgetésre, de azt gondolom, hogy először kivitelezzük akkor ezeket a dolgokat. Teljes mértékben igaz ez. Saját tapasztalatunk is az, hogy 2017-ben mi is belekezdtünk egy 38 lakásos társasház építésében, ami ugye idei év áprilisában lesz teljesen kész, és már kijelenthetem azt, hogy a 38 lakásból 36 elkelt január első felére. Most abból a 38 lakásból 4 darab az, ami nem csokkos, a többi az mindaz. Úgyhogy teljes mértékben fellendült. Ha csak visszamegyünk az időben, mondjuk csak 3 évet, tehát ahhoz képest milyen különbségek látszódnak az ingatlan piacon? Tehát ez mennyire tudta beindítani a mozgást? Teljes mértékben beindult, mert hogy folyamatosan egyre több az érdeklődés az új lakások iránt, illetve az új ingatlanok iránt. Kedvezőbb ugye a feltétel a csoknak, már most 2008-tól is, és ez teljes mértékben azt hozta, hogy szinte mondhatom azt, hogy amint látszik is mondjuk Nyíregyházán, hogy egyre jobban épülnek az új társasházak, lakóparkok, és ez nem véletlen. A családi otthonteremtési kedvezmény, hallhattuk a beszélgetésünket megelőző felvezetőben, hogy még pozitívabbá válik a saját maguk számára otthon teremteni kívánó családoknak. Ez milyen igényáradattal jelenik meg önök felé? Az, hogy kedvezőbbek a feltételek, és ugye, ahogy mondtam is, folyamatos az érdeklődés ez iránt, azért azt hozzá kell tenni, hogy az, hogy kedvezőbb a feltétel, az egy dolog, viszont az építőiparban is ugye változnak a dolgok, növekednek folyamatosan az ingatlan árai, négyzetméter árai, és ez pont azért van, mert jelen esetben, ha jól tudom, talán a téglák ára is, csak egy példát mondok, a tavalyi évhez képest 33%-kal nőtt. És ez ugye az alap négyzetméter árat is fogja befolyásolni egy idő után. Szóval az rendben van, hogy elérhetőbb és könnyebb lesz, viszont drágább is lesz valószínűleg. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében az ingatlan piacon milyennek mondható a mozgás országos átlagot tekintve?
Dunahoz értékesítőjeként leginkább a nyíregyházi piacról tudok beszélni, amiről el tudom mondani, hogy és nagyon örülünk neki, hogy két év alatt mi is nagyon pozitív változásokat tapasztalunk. Az új építésű ingatlanok megjelenése, mind lakás, mind családi házak esetében nagyon-nagyon fellendítette az irodánk forgalmát. Mondhatom azt is, hogy asztalról kelnek el az ingatlanok, tehát igazából még egy gödör sincsen kiásva, de a tervek alapján megvásárolják, tehát van rá igény. Nyilván ugye vannak azok a kategóriák, amik népszerűek, ami ebbe a 10 plusz 10-be plusz még egy kis önerőbe belefér, de hogyha konkrét szeretnék lenni, azt mondanám, hogy 35 millió forintig nincs az a, azt hiszem, Roli, teljesen tudod erősíteni, 35 millióig nincs az a családi vagy ikerház, amit ne tudnánk eladni. Lakásoknál pedig, ha 300 ezer forint négyzetméter alatt van valami, ami már nincs, ez volt, amiről az előbb beszéltünk, azonnal, viszont már nem ritka az sem, hogy a beruházók már a 400 ezer forint fölé, 400 ezer forinthoz közelítenek négyzetméter árban, és ezt is megveszik. És lehet mondani, a tapasztalatok mit mutatnak, hogy a csokolóban egy katalizátorként is hathatott itt az ingatlan piac mozgásaira, mert hogy előtte lehet, hogy vártuk, hogy beinduljon az ingatlan piac. Úgy igazán? Úgy igazán, igen, beindult. Szerencsére mi nem panaszkodunk, mert rengeteg ingatlanunk van is, meg volt is eladó. Tehát itt a használt lakások esetében is nagyobb a kereslet. Tehát úgy érzem, hogy húzza az egyik a másikat. De ez vonatkozik az árára is. Ugye nem mindenki alkalmas a csokra, nem minden család tudja ezt ugye igénybe venni. Viszont az ingatlan az olyan, hogy mindig kell. Az tapasztalható esetleg, hogy korábban családok, akik valamilyen rosszabb hitel konstrukció miatt akár albérletbe kényszerültek. Ezt azért tudjuk, hogy az elmúlt években az albérleti díjak ára az kiugró volt, tehát nagyon magas volt, hogy mondjuk ennek a családteremtési, otthonteremtési kedvezménynek köszönhetően inkább már szívesebben mennek bele, vagy választják azt a lehetőséget, hogy saját lakáshoz jussanak. Igen, és ezt mi is szoktuk javasolni. Konkrét példa is van erre, szinte nem azt mondom, hogy hetente, de havonta, amikor ugye bejön egy fiatal pár, akik mind a ketten dolgoznak, és éppen kitették őket az albérletből, és azért jönnek hozzánk, hogy segítsünk, mert szeretnének egy új lakást bérleményben. Aztán ugye beszélgetünk erről arról, és kiderül, hogy ugye nekik 100 000 forint az az összeg, amit ugye ki tudnak fizetni ezért a bérleményért, és akkor kezdünk erről a beszélni, hogy akkor miért nem vesznek. Mert körülbelül ez a 100 000 forinttal egy saját hitelt tudnának törleszteni, és akkor nem dobálják ki az ablakon. Nem egy, meg nem két eset volt ilyen, hogy hát nem az, hogy rábeszéltük, hanem elmondtuk nekik, hogy sokkal jobban járnak így. Pont ebben a projektből vásároltak meg, igen, Roliknál. Így van, igen, két lakást, mert ajánlottuk, hogy most olyan kedvezőek, mind a hitelfeltételek, mind a többi feltétel, hogy inkább vásároljanak. Még nálunk az ár is kedvező igen, volt. Igen. 300 ezer. Még Rolanta egy utolsó kérdés. Milyen alapterületűek ezek a lakások? Melyek a legkelendőbbek? Hát, hogyha most csokról beszélünk, akkor értem szerint a 60, ugye az a minimum 60-62, de nem ritka eset egyébként a 72-74 négyzetméter, illetve találkoztam, nálunk is van egy pár, amik 80 pluszos, 84-86 négyzetméteres. Egyébként jelenleg azt vettem észre, hogy az ingatlan piacon most még, ami ha csokat egy kicsit félretesszük, a 40-35 és 45 négyzetméteres ingatlanok is azok, amelyek elkezdtek fellendülni, ugye, mert sokan úgy vannak vele, hogy bevásárolják és befektetésnek meghagyják. A nagyobb ingatlan, a csokkosoknál pedig ugye az van, hogy
egy részének szerintem olyan 70-80%-a a vásárlóknak már rendelkezik saját ingatlannal. Uh-huh. És azt mondja, hogy vagy eladja a saját ingatlanját, és akkor kipótolja azt a 10-15 négyzetmétert, ami ugye a szabályban 60-62 négyzetméter, és vesz inkább egy 70-75-80 négyzetméteres ingatlan, vagy azt mondja, hogy valahonnan még szerez egy kis hitelt, beletolja, mert ugye csak 20 millió forintig terjed, és azért ezek már 24-26 millió forintos ingatlanok, a meglévő ingatlanját pedig kiadja, és abból fedezi a 10 plusz 10, illetve a sokon belül a 10 millió forintos hitel kívül, amit ő még betol, a harmadik hitel úgymond, annak a kiadásait. Ha simán tudja fedezni, mert ugye jelenleg most 100 ezer forintért, 120 ezer vannak az albérletek, ebből pedig kijön a hitel mindenféleképpen. Köszönöm szépen, hogy itt voltak, és ezeket az információkat elmondták nekünk.